Hölgyeim és uraim, nemes hallgatóság! Engedjék meg, hogy szavaimmal felidézzem a Magyar Királyság a ma vészterhes időszakait, amikor a hazát oly sokszor fenyegette a hatalmas Oszmán Birodalom. Akkoriban a nemesség életének szerves része volt a fegyverforgatás, a hazaszolgálata. Ha ellenség közeledett, nem volt helye késlekedésnek, kardot kellett ragadni és a csatatérre sietni. Így cselekedett a híres Zrínyi család is. E família Horvátország és Magyarország határán élt, és egyformán hazájának tekintette mindkét földet. Számukra a győzelem vagy halál nem üres szavak voltak, hanem életük vezérfonala, családjuk szent jelmondata. E család neve ma is tisztelettel tölt el bennünket. Gondoljunk csak az idősebb Zrínyi Miklósra, a szigetvári hősre. 1566-ban, amikor a nagy Szulejmán szultán seregei ostrom alá vették Szigetvárat, ő a várkapitányaként nem hátrált meg. Mikor már minden remény szerte foszlott, a falak lángokban álltak, ő és maroknyi védője a halál árnyékában is dicsőséggel cselekedett, kitörtek az ellenség közé. Zrínyi tudta, hogy nem élheti túl ezt a napot, de a fogság szégyenét nem viselhette el. A törökök győztek ugyan, de Zrínyi bátorsága a történelem lapjaira íródott, és emléke örökké él. De ne feledjük, hogy nem csak ő, hanem családjának több tagja is a hazáért áldozta életét. Gondoljunk például nagyapjára, Zrínyi Péterre és nagybátyjára, Zrínyi Pálra, akik a Korbáth mezei csatában estek el. Az a véres ütközet, amelyet sokan a horvát mohácsnak neveznek, a nemzeti önfeláldozás tragikus példája. Az ifjabb Zrínyi Miklós, aki nem csak a kardmestere, hanem a költészeté is volt, újabb dicsőséget szerzett e családnak. A Szigeti Veszedelem című eposzában dédapja a szigetvári Leonidas tetteit örökítette meg. De katonai sikereire is méltán emlékezhetünk. Gondoljunk csak az Eszéki híd felégetésére, mellyel elvágta a török seregeket utánpótlásaiktól. Egy versében ezt írta: nem írom pennával, fekete tentával, de szabjám élivel, ellenség vérivel az én örök híremet. Ki ne borzongan a megesorok hallatán. Bár egy vadászbalesetben fiatalon elhunyt, egész élete a haza szolgálatában telt. Ádám fia alig 2 évesen lett árva, mégis apja nyomdokain haladt. A török elleni háborúban vitézkedett, és Bécs ostrománál is részt vett, ahol a keresztény seregek megállították a török előrenyomulást. Élete végéig a hazát védte, míg nem Szalánkeménnél az évszázad egyik legnagyobb csatájában esett el. Zrínyi Péter, a költő Miklós testvére, más utat választott, a politikai harc útját. A magyar nemesség Habsburg ellenes ellenállásának megszervezése miatt kivégezték, ám emléke, mint a szabadság eszméjének mártírja, máig velünk él. Végezetül ne feledjük Zrínyi Ilonát, Zrínyi Péter lányát, aki Munkácsvárában mutatta meg, hogy a hősiesség nem csupán a férfiak kiváltsága. Kitartással és bátorsággal védte a várat a Habsburgok ellen, s bár fogságba esett, fia, második Rákóczi Ferenc később folytatta az általa megkezdett harcot. Hát ilyen az Zrínyi család históriája, amely nem pusztán egy nemesi család története, hanem a hősiességnek és önfeláldozásnak kiváló példája. Jegyezzék meg jól a költő Zrínyi Miklós szavait. A dicsőség törvénye az, hogy kívánjuk a halált, mikor életünk tovább tisztességes nem lehet. E gondolat legyen vezérlő csillaga mindazoknak, akik hazájukért élnek és halnak. Egy udvari történetmondó beszámolója.